reggelt, sziasztok! A mai rész azzal indul, ami az előzővel befejeződött. Tegnap készítettem este egy tonhal krémet, az előző részt azzal zártam, mutattam nektek, hogy igen, kifogott rajtam, nem bírtam megenni, szóval reggelére most pont tökéletes lesz pirítósra, ebédre főzni fogok, nagyon újfajta ételt, amit még soha nem kóstoltam, úgyhogy jövök vissza majd egy kis kóstolással. Szóval ilyen magvas kenyér pirítva, maradék tonhal, a másikon pedig egy pötty mustár és chili sirkemell. Szóval ma karfiol pizzát fogunk készíteni. Ajánlottátok nekem a karfiolrist, az tulajdonképpen fagyasztott karfiol darabok, amit a Lidlben lehet kapni, de ezt itthon is el tudjuk készíteni, méghozzá friss karfiolból. Ezt a karfiolt megmosom, aztán egy aprítóban le fogom darabolni. Na, még jobban leszedtem róla ezeket a részeket, és most az első adagot fogom elindítani, mert egyszerre csak ennyit tudok belerakni. Ennyire fogom csak ledarálni. Amúgy valaki nyersen készíti, én egy picit elő fogom főzni egy 5 percre. Nézzétek meg, milyen állagot kaptunk, én picit előfőzöm. Na, nagyjából 5 percig főztem 7-es fokozaton, én ezt most lekapcsolom, egy picit előfőztem, olyasmi lesz, mint a tejbegríz, nagyon jó illata van már most. Belerakom egy edénybe, kihűl, és aztán megy rá tojás. Amúgy szerintem totál felesleges volt előfőzni, anélkül is megsült volna, mindegy, hagyom még most hűlni. Na, itt van a karfiolunk, és akkor megy rá egy tojás. Megy még bele bors, és ízlés szerint só, én tengeri sót használok. Na most ebben még kéne sajt, nekem pont annyi van, hogy majd ha kész a pizza, tehát a feltétnek, úgyhogy én most ebből kihagyom, illetve szerecsendium sincs. Még ment hozzá egy pici liszt, és összeforgatom vele. Na, összeforgattam, és most 15 percig hagyom pihenni, a sütőt pedig előmelegítem 180 fokra addig. Karfiol pizza összeállt, a sütő melegszik, én pedig irány Iszkiri kifele csinálni a kerti munkákat. Na, így néz ki, megy a tepsibe. Közben amúgy kerti munkában vagyok, vlogolok is, úgyhogy van dolog bőven. Még videót is mentek, úgyhogy, ja. Lusta vagyok idehozni az állványomat, egy ásványvizes palackon vagytok. Lehet kör alakú a pizza, hát ez sikerült nem középre rakni, mindegy. Ha, ez kör alakú lesz, ahogy zé. És ez lesz a mai ebédem. Lehet rá paradicsomos alap is, de én szerintem egy tejfölöset fogok most elkészíteni, mert azért nem mondtok egy paradicsomszósz, tejfölből megvan. Pizza alla karfiol. Kezemmel lenyomkodtam, próbáltam egy kör alakot formázni, és megy be a sütőbe. Amíg sül a pizza alap, addig elkészítjük a szószt. Ez esetben egy ilyen fokhagymás, tejfölös szósz lesz. Na, hát nincs itthon tejföl, nagyon kicsi, úgyhogy naturjoghurtos lesz. Na, kb. 20 percig sült, nem, inkább 25. De meleg. Okés. És erre megy rá a feltét. Ízlés szerint bármit rakhattok. Én nekem most, amit készítettem, ez a fokhagymás szósz lesz, tejföl, naturjoghurt, van egy szelet csirkemellsonkám, meg ennyi sajtom, úgyhogy ezeket rakom rá. Olyan lángosos-szerű lesz. Karfiol pizza. Lehet sok lett, basszus, de mindegy. Ezt majd csokoládé kinyalja, ez meg rákerült. Na, hát tudom, hogy nincs rajta sok feltét. Ennyi volt itthon, ez az igazság. Szalámit meg nem akartam, de mégis ki akarjuk próbálni az íze miatt. És hát ennyi sajt volt. Egy kis lélehagyma, hogy mégis nézzen ki valahogy, és egy paradicsom, úgyhogy megy vissza, így legalább minden fajtát meg tudunk kóstolni. Kereken dél van, már réges-régen kész a kaja, csak kint voltam hagymát ültetni. Elkészült a karfiol pizza, nézzétek meg, milyen jól néz ki. Hoppá, kóstolunk. Akkor szenteljük fel ezt a pizzát, megpróbálom így levágni ezt a sonkással. Ez a szalám is, ez pedig a mindegyikből kóstolunk. De ez ki, már nagyobbat, fékás. Nézzétek. Érdemes egy lapátot hozni, mert elég pohika a tészta. De jól néz ki. És vágunk még ebből is.
Na, itt is vagyok. Még annyit hozzá szeretnék fűzni, hogy imádom a pizzát, a nápolit is, a rómait is, de a nápoi a kedvencem. De készítettem már az előző videóban zabból pizzát, készítettem már vörös lencséből, és most akkor karfiolból. Ha be fog válni, akkor meg fogom venni ezt a karfiol rizset, ami a Lidlben kapható. Na most nem tudom, hogy fogom tudni enni, mert szerintem nagyon lágya tészta. Hát akkor én meg most megint félig vagyok benne. Na, kezdjük szerintem az alappal, ami szétszakadt, de mindegy, az íz a lényeg. Olyan, mintha valami felhőbe harapnék, szinte semmi súlya nincs ennek a pizzának, mint hogyha egy ilyen habba harapnék, és nagyon-nagyon jó. Ha nem tudtam volna, hogy ez karfiol, nem biztos, hogy rájövök, mert annyira nem érződik. Mondjuk kíváncsi lennék, hogy milyen paradicsomos alappal, nagyon finom így. Egy nagyon picit a bundás kenyér állagát tudnám mondani, keverve a lepcsánka állagával, de sokkal puhább. Hát, ez nagyon finom. Na, nézzük a szalámisat, hogy milyen. Aztán majd kiderül, hány kalória, mert ezt még nem vittem föl. Hát ebből csak így csípek egyet. Még sok sajt nem is került rá. Wow, hú, gyerekek. Ez isteni ez a pizza. Nem olyan tömény, mint az AB pizza. Nagyon finom, bár a gyerekeim ezt biztos nem kóstolják meg. Illetve akkor megkóstoljuk ezt a szeletet még. Ezzel a tejfölös alap és szalámival egy picit olyan rakott krumpli íze van. Na, nézzük ezt a gyönyörűséget. A sonkásat. A lila hagymó meg a tejföl meg mindig a lángosra emlékeztet. Hát ez isteni lett. Brutálisan jó. Nem tudom paradicsomos alappal milyen, de legközelebb azzal fogom kipróbálni, és venni fogok ilyen karfiol rizst, mindig rizslisztet mondok a Lidlben. Úgyhogy elfogyasztom, ez a mai ebédem. Isten jó, megyek utána, csinálom a keltet, úgyhogy kell az energia. Este jövök vissza a vacsival, nekem a szalám is volt most a kedvencem itt ezek közül, de szerintem bármilyen feltétel szuper. Uzsonnára egy kis szőlőt fogok enni natúrjoghurttal és zabbal, vacsorára pedig a maradék egy szelet karfiol pizzát eszem, pirítós kenyérrel, zöldségekkel, és csináltam egy tojáskrémet, ezt kentem rá a kenyérre, a gyerekeknek pedig bundás kenyért készítettem vacsira. Ez pedig már a reggelim, egy tojás, sok zöldséggel lesütve. Jó reggelt! A mai reggelim utolsó magvas kenyérdarabkák, egy tojás lesütve, egy kis lilahagyma, paprika és paradicsommal, fűszerek. Na, sziasztok! Volt egy ilyen overnight, ilyen éjszakára beáztatott dolog, és ezt fogom most megkóstolni. Annyi, hogy ezt délutánra készítettem, de nem bírok magammal. Van benne natúrjoghurt, egy kis chia mag, egy kis zab, egy kis tej, egy kis ilyen omlós kakaós keksz, és mogyoróvaj, hát most itt nem a legszebb. Nekem itt ki vannak írva a grammok, és majd felviszem az abba. Úgyhogy ez a 10 óraim. Gyümölcs nincs benne, ez most ilyen kis édes dolog. Na, fejemet ne nézzétek, mert nem kamera kompatibilis. Na, akkor kóstoljuk is meg ezt a kis dolgot. Hú, de jó. Hirtelen. Mint hogyha valami jégkrém lenne. Azt a mindenit, a mogyorókrém. Még egy kis banánt, vagy valami édességet elviselt volna, édes gyümölcsöt. Reggelire ezt így nem kívántam, de most akkor így eszeketek belőle. Nagyon finom, kis fahéj is mehetett volna bele, vagy kakaópor. Jó, ennek megeszem a felét, délután hagyom a másikat, és jövök vissza majd a főzéssel. Na hát ez nem várt délutáni, megettem, mondjuk kicsi adag is volt, isteni finom volt, máskor is csinálok. Sziasztok! A mai ebédem első része tasakos leves. Tudom, hogy nem egészséges, meg nem jó, viszont kalória szempontból nagyon kevés, 25 kalória 100 ml-ben, és nagyon-nagyon kívánok valami levest, úgyhogy ez egyébként a csirke instant leves, nem a krém, hanem a sima. A második pedig édesburgonya lesz, szokásosan pici olívaolajon, csirke mellett sóbors, fokhagymasóból bepácoltam, majd kevertem rá natúrjoghurtot, és ezzel együtt fogom lesütni. Kész lett az édesburgonya, ezt fogom ebédelni, spáros kovászos uborkával, ami folyik alul, szuper. Most nem kóstolok, mert nagyon éhes vagyok, és jövök vissza majd a vacsival, lesz estére szívpalacsinta, illetve csirke, vettem ki combot is, filézett csirkecombot rizssel.
Ja, azt elfelejtettem mondani, hogy ez egy ilyen naturjoghurtba pácolt csirke, sóval, borssal és fokhagymával, úgyhogy nem lesz olyan száraz, bár nem tudom félkézzel felvágni, de minden esetre jó kis szaftos, úgyhogy ez így pont elég ebédre. Na, sülnek a szívecske palacsinták a gyerekeknek, és én eközben videót vágok, illetve már megvágtam, töltöm fel, beállítgatom. Elkészültek a palacsinták, sajnos 2 az elején oda kapott, 29 darab szívpalacsinta lett így, úgyhogy ezt a gyerekek majd délután fogják enni, illetve visznek holnap belőle a suliba. Régóta nézem ezt a palacsintát, úgyhogy most egyet megeszek egy kis lekvárral. A palacsinta nagyon ízlett a gyerekeknek, vacsorára pedig Jászmin is készítettem nekik és sült csirkecombot az airfryerbe, párom pedig meglepett, a munkahelyén összeállított nekem egy ilyen kis kajás dobozt, grillezett csirke mellett krumplival, brokkolival, ami rántva volt, tavaszi tekercse, és ennek a doboznak a felét tettem meg estére, és nagyon-nagyon fincsi volt, egy kis pepperoni paprikát és chili szószt tettem hozzá. Jó reggelt kívánok! Vettem tegnap amúgy magvas kenyeret, de Vivike hazahozott az iskolából ezt az uzsonnát, és az a neve, hogy Picasso baguette, van benne valami vajkrém. Ezt fogom felturbózni májkrémmel, mert nem dobjuk ki, és ez lesz a reggelim. Na hát el is készült, úgyhogy jó étvágyat nekem. Sziasztok! A mai ebédem tojásleves, 3 deci folyadékból, a fele ott van, úgyhogy ez 1,5 deci. Egy tojás elfelezve, ilyen csurgatott, ilyen köményes alapú, illetve van benne ecet, cukor, így szóval ilyen 2 az 1-ben, és majd mutatom a másodikat. Hát ahogy Zoli bácsi mondaná, ezt nem így terveztem, kicsit megborult a kezem, kicsit túlsóztam. Na jól van, ez a tegnapi kajám, amit hozott a párom az étteremből, ahol bent tesznek a kifőzdés részen, annak a fele, mert ugye én egyszerre nem ettem meg, úgyhogy így belefér a mai ebédbe, egy koviubiba. Estére a gyerekeknek ilyen tarhonyás húsit készítettem, nekem pedig volt egy kis apentaredi, egy kis májkrém paradicsommal, salátával és édes chili szósszal, valamint hagymával. Sziasztok mindenkinek, jó reggelt! A mai reggeli 2 tükörtojás, jól lesütve mind a 2 oldala, egy fél ilyen savanyúság, ez a kis dinnye, egy pici kis ilyen kis kenyérke, és egy szelet sonka. Nagyon boldog vagyok, mert 25 napja használom ezt az applikációt, és mióta csinálom ezt a kalóriaszámlálást, nem álltam mérlegre, mert nem akartam, hogy az befolyásolja a dolgokat, és hogy elszomorodjak, hogy nem jön egyből eredmény, de ma volt az a nap, amikor álltam, és hát igen, jött eredmény, és folytatom tovább, jövök vissza a főzéssel, ebédre, illetve vacsira is. Sziasztok! Itt nagy főzésben vagyok, fő a húsleves holnapra, ez pedig a mai ebédem, a tegnapi tojáslevesnek a fele, ez 136 g, úgyhogy jövök vissza majd a másodikkal. A mai második, ez még 10 deka csirkemell sincs, fő a húsleves, és a tyúknak levágtam, ugye még nyersen már részéből egy darabot, és azt kisütöttem. Ehhez volt még egy fél édes krumplim, és a salátára raktam naturjoghurtot, és a kedvenc édes chili szószomat. Ez a mai ebédem, tornáztam is, úgyhogy este nagy pizza party lesz, arra tartogatom inkább a pocakomat. Húha, sziasztok! Itt péntek van, nagyon meleg van, fő a húsleves, le vagyok pirosodva, már lassan kész is, amúgy 4:45 van, holnapra lesz ebédre. Én megmondom őszintén, én speciálba nem szoktam belerakni semmit a són kívül, tehát így, ahogy láthatjátok, nem rakok bele borsot sem, nem szoktam belerakni, nincs is nekem itthon ilyen, hogy delikát, meg vegeta, csak só, és speciál én úgy szoktam, nem tudom, hogy ki hogy csinálja, hogy ugye előbb a húst rakom fel hideg vízbe főni, amikor felforrt, leszedem a habját, és valaki leönti ezt a vizet, vagy átszűri, én csak átszűröm ezt a vizet, és mehetnek hozzá a zöldségek, és lassú lángon főzöm. Ez tyúkhús, ez hát mióta fő már? 3 órája. Én úgy vagyok valahogy ráér itt főgetni, biztos megfőtt már, legyen jó kis puha, és ma ennyi lesz. Utána le fogom szűrni a levet, lehűtöm, külön rakom a zöldséget és a húst, és este, mire kihűlt, bemegy a hűtőbe, és másnap reggel felforralom, és főzök bele frissen tésztát. Én így készítem, tudom, valaki külön főzi a tésztát, mi beleszoktuk a levesbe, úgyhogy ezt csak el akartam mondani. Van benne fehérrépa, sárgarépa, ugye a hús, egy krumpli, és beleszoktam rakni egy hagymát.
olyan hangja van, mint a VHS kazettának. A hagymát pedig azért, mert szép színt ad a levesnek, és a hagymát úgy szoktam belerakni, hogy a külső héját leveszem a hagymának, és ezt a végét levágom, és mi meg is szoktuk enni egyébként, szóval nem csak dísznek van benne. Na mindegy, sok a duma. Elkészültek a húsok, a zöldség, ezt már nem szültem hozzá, és itt van az aranysárga húsleves, mindenféle ízfokozó nélkül, nagyon szép színe van, és hűl, megy a hűtőbe, majd este, ha kihűlt, és holnap főzöm bele a csigatésztát. Este pizza alla napolitana, viszont nem volt nagy titka pizzaliszt, úgyhogy sima BL55 lisztből készítem. Úgyhogy gondoltam, hogy lesz pizzás videó, mert írtátok, de nem most lesz, mert nincs olyan lisztem, és félő, hogy nem fog sikerülni, úgyhogy este pizza party, ami azt jelenti, hogy 4-en pizzázunk, szóval nem party, csak én hívom így. Sziasztok! Pizzát fogok sütni estére, viszont a húsleveshez vásároltam oldalast, 3 füvetnyire elkezdődött a fűnyírás, ezt most felszeletelem, ez holnapra lesz, és készítettem egy ilyen pálcot, most elmondom, hogy mi van benne, azért, mert már utólag már nem fogok emlékezni rá. Szóval olaj, só, bors, fűszer, paprika, ketchup, méz, és egy ilyen magyaros fűszerkeverék, ezzel fogom bekenni az oldalasokat, és 1 napig a hűtőben fognak lenni, holnap kisütjük, lesz hozzá krumpli, illetve a húsleves, ezt megcsinálom, bepácolom, és aztán elkezdem sütni a pizzákat, amik hát nem a legszebbek, mert sima lisztből van, na mindegy. Hát elkészültek a pizzák, 5 pizza lett, és meg kell, hogy mondjam, hogy igaz, hogy nem pizzalisztből volt. Az ízén egy picit azért érződött, hogy ez sima liszt, hanem inkább nehezebb volt vele dolgozni, hogy így mondjam. Készült sonkás, készült kukoricás, szalámis, és hát nagyon-nagyon finom volt, úgyhogy egy picit ez másabb fajta lett így most. Picit tömörebb volt a tésztája, nem az a lágyabb, ami szokott lenni, de így is elfogyott és fincsi volt. Ez pedig a másnap reggel, láthatjátok, még bőven maradt a pizzából, úgyhogy ezt eszem reggelire is. Általában péntek délután előre dolgozom, így a megfőtt húsleves felforraltam és főztem bele tésztát, a tegnap bepácolt oldalas pedig már csak be kellett raknom sülni, amihez pedig készítettem főtt krumplit, az oldalas az airfryerbe sült, és akkor tálalunk is, ugye az ebéd a húsleves, amibe főztem. Azt hiszem csigatésztát, viszont én nem szedtem belőle, tehát én most nagyon figyelek minden tésztás dologra, hogy azért próbálom így kicsit kontrollálni, és a második ugye ez a mézes barbecue-s ketchupos oldalas krumplival, illetve kisdinnye, itt pedig már a vacsora, maradt még oldalas, és azt fogjuk leszedni, 2 oldalast, és szerintem tortillába raktuk, igen. Tehát a tortillába egy csomó minden megmaradt dolgot bele lehet rakni, mi mindig így szoktuk, zöldségek és naturjoghurt volt. Itt már csak a túros csúsza végét tudtam lefotózni, a gyerekeknek az volt a vacsijuk. Reggelim egy szeletkenyér elfelezve, egy tükörtojással, sonkával, uborkával, és még ettem egy ilyen fitness krém joghurtot délelőtt, amiben nagyon kevés a kalória. Ezt 2-szörre fogom megenni, most a felét, és pár nap múlva a másik felét. A vasárnapi ebédünk még mindig húsleves, ahogy láthatjátok, ebben most szedtem egy kis tésztát magamnak, és mivel elfogyott az oldalas, ezért pörköltöt fogok főzni, amihez spagetti lesz, mindenki ezt evett, volt még hozzá kovászos uborka. Elég rossz idő volt, úgyhogy kedvet kaptunk egy kis benti sütögetéshez. Kakaócsigát fogunk készíteni, nem az én receptem, a videó alatti leírásban találjátok, nagyon finom volt, viszont annyira lágy volt a tésztája, hogy én sokkal több liszttel pótoltam, mint amennyit írt a recept, mert nagyon nehéz lett volna úgy formázni. Ebből, ahogy láthatjátok, én is kóstoltam egyet, a maradékot pedig a gyerekek elvitték suliba, illetve eszegették. Délután ettem egy kis magozott szotyit, a vacsorán pedig semmi extra, 2 kis szelet kenyér, 1000 éve nem ettem margarint, az volt rajta sonka és uborka. Sziasztok, hétfő van, a mai reggelim 3 ilyen mini mencs meg, majdnem azt mondtam, hogy kivéretek,
Egy abonett és 2 tojást lesütve hagymával és ilyen magyaros fűszersóval, majd jövök vissza az ebéddel. Na hát sziasztok! Majd ebédre lesz, van egy mencsmek káposzta, amit megmentettem, felraktam egy kis sós köményes vízbe, paradicsomos káposzta főzelék lesz, mert hogy a hétvégi pizzáról még van bontott paradicsom szósz, úgyhogy ma is egy ilyen gyors, összedobós, megúszós, maradékmentős ebéd, viszont előtte most, délelőtt van, hétvégén megbontottam ezt a fitness joghurtot, amiben az egészben 100 g-ban 30 kalória van, ez 180 g-os, csak a felét tettem meg, úgyhogy most kikanalazom ezt a kis részt, rakok bele egy kis zabot, és ez lesz a 10 óraim. Na így néz ki, került bele 8 g ilyen kis mix, 15 g szab, és a maradék kis joghurt, úgyhogy ez a mai 10 óraim. Hát ennyi rántás lesz benne, mert nincs itthon liszt, csak amit találtam morzsát. Kiszórtam ezekből, mindegy, és megy rá a pizzáról megmaradt paradicsomszósz. Na de a főzelék előtt eszek egy kis húslevest, ez az utolsó tányér, úgyhogy most el is fog fogyni végre már. Na, a paradicsomos káposzta főzelék az nem úgy sikerült, ahogy vártam, mivel nem volt liszt, egyszer nem tudtam besűrűsíteni, úgyhogy leves állagú lett, ezért változtatok, ez megmaradt holnapra levesnek. A maradék pörkölt, ami maradt még tegnapról, még este is ettek belőle a fiúk, még mindig van, azt fogom menni maradék tésztával. És ahogy láthatjátok, tésztából is van bőven, van sima, van spagetti, úgyhogy én ezzel fogom menni. Ezzel a túrósabb. Ennyi jutott mára. Uzsonnázni fogok. 50 g zab, nagyjából másfél deci tej, és mivel nincs itthon kókuszreszelék, ezért a raffaellóról, egy raffaellóról le fogom szedni a kókuszt, és rámózsolom. Ezzel most nem foglalkozom, mert amúgy 70 kalória egy ilyen raffaelló, és megy még rá egy pici fahéj. Ment még rá 6 g ilyen diákcsemege, kicsi cukrozatlan kakópor. El is készült az uzsonnám, és majd még jövök egy vacsival, úgyhogy ma 5-ször fogok enni. Vacsira készítettem ilyen kis egészséges szendvicset, saját tojáskrémmel, rukkolával, sonkával, amihez egy diétás, ilyen zéró kólát ittam. Sziasztok! Tegnapról maradt egy nagyon kicsi tojáskrém, láthatjátok, nem sok, ezt belekentem egy kenyérre, rá egy kis tető, egy kis madársaláta vegyesen rukkolával, le volt akciózva, tegnap vett párom egy csomó mindent az Aldiba, nincs róla videó, tegnapi zéró kóla, úgyhogy ez a mai reggelim. Ebédre pedig főzés. Most elvileg egy nagyon finom krumplit fogok készíteni, felrakom főni a krumplit sóval, szódabikarbónával, mikor megfőtt, akkor sózom, borsozom és rozmaringot adok hozzá, majd összerázom és mutatom tovább. Na, sziasztok mindenkinek! Senkit ne tévesszem meg, nem így szoktam báli ruhába főzni, de közben videót vettem föl. Megsült a krumpli, és nézzétek meg, milyen jól néz ki egy ilyen szódabikarbónás krumpli, majd a linket berakom a leírásba, mert ez nem az én receptem, és ilyen crispy krumpli lett. A hűtőben pihen már a kukoricasaláta, megmaradt kukorica, ami a pizzás hétvégéről volt, egy kis lilahagymával, natúrjoghurttal, és nincs is más hátra, mint hogy egy kis csirke mellett készítsek még, ez itt van, úgyhogy ha elkészült, akkor nem borulsz. Na, sül a csirke már, csak fokhagymasó van rajta, és eszembe jutott, hogy itt van még a tegnapi főzeléknek indult leves, úgyhogy ebből is fogok enni. Na, elkészült ez a gyönyörű leveske, úgyhogy meg is fogjuk kóstolni így, amíg sül a kis husi. Veszek gyorsan egy kanalat, és bekanalazom a számba. Hát ott van még a fele. Azt le fogom fagyasztani, mert azon nincs lé, az jó lesz főzeléknek, mencsvárnak. Na így gyorsan itt fogom megkóstolni, hogy milyen lett. Mert ez inkább leves. Ó, de kis könnyű. Olyan, mint egy ilyen vizes paradicsomlé egy kis káposztával, úgyhogy semmi kalóriatartalma. Reméljük pocakot nem rakja tönkre. Sütöm a húst, és jövök vissza egy kóstolással a másodikkal is. Na, itt vagyok az elkészült ebéddel, még mindig van Cola Zero. Itt a kukoricasaláta, ami most nem petrezselyem van, hanem koriander. Úgyhogy szedek ide, mert a fotón úgy jobban mutat, hogyha itt lesz, mellette tálalva, és akkor kóstolunk is. Itt is vagyok, és a körmömet ne nézzétek, mert holnap megyek körmöshöz. Most tartolt a legújabb rész, amiket ettem meg a YouTube-on.
úgyhogy pont most ment ki az előző rész, és akkor kóstoljuk is meg ezt a finomságot. Ferdék vagytok. Én meg egyenes és őszinte. Na nézzük. Okés. Nézzük ezt a szódabikarbónás krumplit. Ezen meg rozmarin van, de én nekem ez sótlan. Jó, hát nyilván ő frissen vette, hogy kisült, én meg 2 órával később, szóval így már nyilván nem olyan, mint frissen. Nem rossz, de nem érzem azt, hogy hú, de jó lett, vagy valami. Csirkemell. Ez amúgy 7 deka csirkemell, és kóstolunk. Olyan hideg már, gyerekek, mire eljutottam, amiről lefotóztam, meg előkészítettem, hogy na hát már így álltam. Ez is sótlan. De nézzük a salátát. Nagyon jól összeértek az ízek. Örülök, hogy nem ment kárba a kukorica. Nagyon könnyű így, hogy nincs benne majonéz, csak joghurt. Úgyhogy szerintem tökéletes ez az ebéd. Hát ez jutott mára. Sziasztok! Egy kis délutáni nasi. Naturjoghurt, nagyon kicsi, egy kicsi csiamag, egy fél banán és egy kicsi zap. Vacsim egy jó nagy adag salát, amiben volt madársaláta, rukkola, került rá 2 főtt tojás, egy kis lilahagyma és tonhal, illetve uborka. Jó reggelt, sziasztok! Reggeli, egy kis paradicsom, egy kis uborka, kis szeletkenyérke airfryerben megpirítva, 2 szelet csirkemelsonkával és natur joghurttal, fokhagymasóval. Ez így unblock 150 kalória, úgyhogy ezzel indul a reggelim. Délelőtt megettem egy fél banánt, aztán viszonylag hamar, fél 10-kor már főztem. Csirkemellet sütök le, répafő és rizs, és itt van az elkészült ebédem. Sziasztok, itt vagyok a mai ebéddel. Főtt jászmínrizs, uborka, saláta és főtt répa, illetve egy darab csirkemell lesütve, egy kis édes chili szósszal. Kalóriaszegény, de mégis laktató, egészséges fogás. Sziasztok mindenkinek! Körmös után vagyok, ilyen lett a körmöm. Itt vagyok a Lidl parkolóba. Eljöttem, beugrottam csirkemellért, salátáért, tojásért, 1-2 dologért, nem nagy bevásárlás. Viszont az Uzsim lesz egy ilyen innivaló, ez a Swiss, illetve egy protein szelet. Ez nagyon finom ez a verzió, gyümölcsös nem jött be. A Lidlben többek között egy ilyen bolonyait is vettem a gyerekeknek, ezt tették vacsira, megsütöttem, került rá sajt, nekem egy jó nagy adag saláta, csirkemelsonkával, naturjoghurttal, sajttal és édes chili szósszal, és a tetején az a kis dísz volt, ez a kis borecetes hagyma. Sziasztok! A mai reggelim omlett, 2 tojásból és egy pici tej. Ezt kiszedem. Megy rá 1 szelet sonka, egy kicsi sajt, aztán itt vannak a zöldségek, amiket már felvágtam, lehet, hogy ez így sok lesz és nem fog beleférni. Na mindegy, és gondoltam, hogy feltekerem, és akkor ez lesz a reggelim, de hát ez így kópos lett, úgy látom. Illetve édes chili szósz fogok még belerakni. Abból is csak egy nagyon kicsit, ne legyen olyan kis száraz. És feltekerem. El is készült ez a csirkés omlett, ami nem csirkés, hanem sonkás. Felvágom és megmutatom, hogy milyen rétegezve. Na, én most megpróbálok minél kevesebb kenyeret fogyasztani, és akkor ma se lesz kenyér, hanem helyette így fogom enni, mint hogyha ez lenne egy kenyérke. Így néz ki felvágva ez a tojásos omlett, sonkával és zöldségekkel, és kalória szempontból is nagyon kevés, ám mégis laktató lesz. És a múltkor valaki hiányolta, hogy reggel miért nincs kóstolás, úgyhogy most akkor csinálok egy reggeli kóstolást. Tényleg nem szokott reggel lenni, mert nem annyira szép reggel a fejem, szóval akkor kóstolunk is. Na nézzük. Nagyon jól néz ki. Nagyon finom, kis könnyű, teli fehérjével és rosta, sok zöldséggel, tökéletes tápláló reggeli. De jó, imádom a tojást. Szerintem évekig nem ettem tojást amúgy, és valahogy most az elmúlt 2 hónapban annyi tojást eszek, hogy nem győzöm venni, komolyan mondom. Napi egy ilyen 3, inkább 4 tojást meg szoktam enni. Nagyon finom. Tegnap ugye készítettem ilyen grillezett csirke mellett, Marcinak is csináltam külön, és ő nem ette meg, úgyhogy párom este megette. Viszont tegnap voltam a Lidlbe, vettem 1-2 dolgot, nem vettem fel nektek videóra, mert tényleg annyira minimális, 10 000 forint volt, de a lényeg, hogy vettem 1 kiló csirkemállat, úgyhogy ma frissen abból fogok készíteni megint valamit, van még rizs, van még répa, úgyhogy majd ilyen összedobós, megint ilyen csirkés kaja lesz. Ez egy nagyon egyszerű ebéd lesz.
A fagyasztott zöldségeket lepirítom olívaolajon, hozzáadom a csirkemelet, amit csíkokra vágtam, megy hozzá natúrjoghurt, egy kis csípős mustár és kapor, és ízlés szerint ugye só és bors. Ezt egy picit így összefőzöm, és tulajdonképpen kész is az ebéd. Tegnapi rizs, még van belőle, nem szedtem ki az összes. Aztán tegnapi répa és a mostani kis egyveleg. Kóstolunk, szedek, tárolok, kóstolunk. Elkészült a mai ebéd, ahogy mondtam, tegnapi rizs és répa, illetve lepirítottam egy kis minimális olívaolajon ezeket a fagyasztott zöldségeket, amiben van brokkoli, répa, paprika, és a csirkemell csíkokat is hozzápirítottam egy pici sóval, borssal, ment hozzá natúrjoghurt, csípős mustár és kapor, és ezt a ragút készítettem el mára. Kóstoljuk is meg! Orbitális szélvihar van kint, és esett a hó, és ez azért különös, mert április 10-e van, úgyhogy brutális hideg van kint, úgyhogy, ja, egyébként képzeljétek el, ezzel a 2 tojással reggel annyira jól laktam, hogy még most érzem azt, hogy éhes vagyok, de már 4:45 van, hát együnk, hogy ne legyen elcsúszás a mai étkezésben. Úgyhogy kóstoljuk is meg, most csak kivételesen a rizst azt nem fogom, mert az ugye tegnapi, hanem ezt a ragús dolgot. Nem akartam már úgy enni olyan száraz grillezett csirke mellett, mert egy kicsit már, megmondom őszintén, unom. De ez így nagyon jó lett. Hasonlít az uborkás húsra, és jól áll neki a kapor. Hát ennyi répát nem tudom, mikor ettem mostanában így egyszerre. Hártani nem árt, és szeretem is. Úgyhogy ez a mai ebédem, kis könnyű. Estére is valami kis tojás vagy csirke mellett fogok készíteni zöldségekkel. Gyerekeknek van még bolonyai, ez a Lidl-ös, a fél doboz még ott van. Úgyhogy ennyi volt a mai ebéd, nagyon finom. Hamar elkészült, ugye mérlegelek, minden fel van véve a kalória abba, úgyhogy kis könnyű, egyszerű, ám egészséges ebéd. Jövök vissza az esti pacsival. Beközött egy ilyet is vettem a Lidl-be, egy ilyen proteinjoghurtot, ennek a felét elfogyasztom délután. Marcinak a vacsi bolonyai, Vivikének meg páromnak sütöttem le egy kis csirke mellett, ilyen fahéjas, borsosan, ők sült krumplival ették, én egy picit kifogtam belőle, a holnapi ebédemnek az egyik alapanyaga lesz, és nekem is jutott még estére egy kicsi husi, ezt töltöttem bele tortillába, zöldségekkel is rajta. Sziasztok, ez itt 178 kalória, 70 g paradicsom, egy kicsivel kevesebb uborka, és vettem a Lidl-ben ilyen corn waffles-t, extrudált és sós kukoricaszeletet, csiamaggal és oregánóval. Rosban gazdag és gluténmentes, és hát egy ilyen kis karika kis szeletben 20 kalória van, szóval ebből vettem ki 3, és hát eltölt, mert nem olyan vastag, mint a puffiri is, szóval vékonyabb, és ezzel kentem meg egy fél doboz májkrémmel. Úgyhogy ez a mai reggelim, és majd jövök vissza a mai ebéddel, amit már tegnap előkészítettem. Ja, és képzeljétek el, ma reggel megmértem magam, mert mindig pénteken szoktam már, hogyha nem felejtem el, meg eddig egyszer mértem meg magam, akkor fogytam 1,5 kilót, és most megmértem magam, és újabb 1 kilót lefogytam, úgyhogy azt jelenti, hogy most jelenleg 61 helyett 58,5 vagyok, ami azt jelenti, hogy -2,5 kilónál tartok 35 nap alatt, úgyhogy örülök neki nagyon. Nem ez a végleges cél még egy pár kiló hátra van, még idő is van, még van idő nyárig a bomba alakra, úgyhogy folytatódik ez a kis challenge. Annyira isteni ez a waffle, és ez a kis kukoricapáhely, hogy ettem még egyet, úgyhogy így már azt mondom, hogy így 4-en így jól laktam reggelire, és a 4-ben összesen volt 80 kalória, úgyhogy isteni. Péntek van, és mutatom, hogy mi lesz a mai ebéd. Szóval tegnap már előfőztem egy krumplit, ez nagyjából 20 deka, egy tojást, és kifogtam az esti husiból egy pár szemet, ezt összeraktam. Erre megy natúrjoghurt és sajt, úgyhogy majd egy ilyen kis egészségesebb rakott krumpli készül. Mivel minden elő van főzve benne, ezért így berakom a sütőbe, amíg rásül a sajt. Na hát itt is vagyok, megmelegítettem, még az 1/3 ott van. Lehet, hogy megeszem, lehet, hogy nem tudom. Annyira nem vagyok éhes, úgyhogy kóstolunk. Na itt is vagyok, szedtem hozzá egy Aldis uborkát, úgyhogy nézzük is meg. Most valahogy úgy étvágyam sincs, meg a kedvem sem a legjobb. Kóstoljuk is meg. Sótlan. Mindent is sózunk.
és nagyon-nagyon könnyű. Nincs rajta túl sok natúrjoghurt sem, sajt sem, kevés benne az alapanyag, de nem is vagyok éhes, ahogy mondtam nektek, de mégis jó, hogy van benne azért egy kis hús. Nem vagyok elájulva tőle, de tök mindegy, mi lett volna ma a kaja. Valahogy nincs étvágyam. Hát ez van, ezt megeszem, nem tudom, hogy szerek-e még. Na hát ez megmaradt, kiszedtem, de nem bírtam megenni, úgyhogy teli vagyok. Sziasztok! Voltam a Hentesnél, vettem kész hamburger húsfogácsát, amit ők készítenek és fagyasztva árulják, ezt felengedem. Egy csomagban 4 van, 2 csomagot vettem, egy darab 400 forint volt, a 8 hamburger hús volt 3002, illetve vettem egy kis tarját, holnap ezzel később foglalkozok. Viszont Simon's Burgerék kiraktak egy YouTube videót, ahol elkészítik a Simon's Burgert, úgyhogy az alapján fogom megcsinálni a hamburgert, illetve a szószt, a titkos szószt is közzérakták a YouTube-on, úgyhogy ezt fogjuk most lekoppintani. A recept szerint majonéz, és akkor amennyi mennyiséget rakunk a majonézből, annak a felét vesszük a ketchupból. Ezen kívül ment még bele mustár, méz, citromlé és bors. Nekem, megmondom őszintén, nagyon édes volt, úgyhogy én még egy pici ketchupot, meg mustárt, meg még úgy mindenből egy kicsit adtam hozzá. Nekem sok volt szerintem ez a méz mennyiség benne, de egyébként nagyon finom volt, és pici olívaolajon fogom lesütni a marhahúsikat, ugye, amit a Hentesnél vettem, eléggé összesültek, de hát ez volt olyan finom. Tényleg érződött rajta, hogy szinte csak sóval és borssal van pácolva. Ezt Tesco-s buciba raktuk bele, párom vett sajtot az Aldiba, illetve ilyen kifejezetten ebbe való uborkát, mirelit krumplival ettük, ez pedig már a másnap reggel. Jó reggelt, sziasztok! A szombati reggeli, ez 180 kalória, van benne ilyen protein joghurt, van benne egy pici szabszőlő, eper, csiamag, és ennyi, úgyhogy ezzel indul ez a szombat reggel. Mencs meg csomagból volt egy nagyon kicsi fej karalábé, úgyhogy abból készítettem karalábé krémleves, levesgyöngyel, a második pedig a tegnap előre bepácolt tarja volt, amin csak sóbors és fokhagymafűszer volt, krumplival és koviubival. Estére megisztünk, én megkóstoltam a sajtos McRoyal Bacon, ez a legújabb verziója, és isteni volt, amihez egy kertéssalátát tettem, joghurtos öntettel, és egy zéró kólát ittam. A reggel, sziasztok! A reggelim a tegnap előtti itthon sütött hamburger, és úgy döntöttem, hogy ne menjen kárba, megeszem a felét. Úgyhogy ez a mai reggelim egy kis zéró kólával. Tegnapi ebédről még maradt egy kevés tarja, de kevés volt, úgyhogy csináltam egy kis rántott csirke mellett, borsólevest és rizst, illetve mutatom, tegnapról ez a kis tarja maradt, de ez még itt lesz egy pár napig, meg még krémleves is volt, úgyhogy sülnek a rántott csirke mellett. Én a borsólevesből ettem, ebbe csak borsó volt, és mencs meg répa, a második pedig kinek mi. Volt, aki ebből is evett, volt, aki abból is, de nem fogyott el egyik sem, úgyhogy vacsira még ezt fogjuk enni, egyébként rizs volt hozzám, meg kovászos uborka. Ezek a romániai kóflandból vannak, 6500 forint, amit itt láttok, 6 kg liszt, 5 mutti paradicsom, 2 rúd mozzarella, a maradék rántott hús pedig tortillába lett töltve, valaki pedig csak úgy simán ette, reggel pedig korán felkeltem, a Family Frosttól vettem 2300 forintért barackos fornettit, és azt sütöm ki reggelire a gyerekeknek. Sziasztok, jó reggelt! A hétfői reggelim az a péntekről megmaradt ilyen negyed doboz kis májkrém. Azt kentem rá 4 ilyen, tudjátok erre, amit valamelyik nap mutattam, erre a csiamagos, oregánós, puffasztott dologra. És vettem most reggel a kóba egy ilyen Apenta Plus, nekem a kiwi a kedvencem, a zöld, az sosincs, úgyhogy most mangó, citrom, zöld tea, szinte minden ízt próbáltam már, nagyon-nagyon szeretem ezeket, mert kevés kalória van bennük, és megmondom őszintén, már unom néha a csapvizet, de szörpöt nem akarok inni, úgyhogy ez ilyen mencsvár nekem úgymond, hogyha valami édes dologra vágyok, ugye nincs benne cukor. Úgyhogy ez a mai reggelim, ma ebédre maradékok lesznek, maradt tegnapról. Maradt még borsóleves, közben elkezdtem videót vágni, ezt így gyorsan bekanalazom, aztán jövök a másodikok. Csak mutatom, hogy még mindig van a 3 napos tarjából, úgyhogy ezt fogom ma enni, ez 40 g, nem dobok ki semmit, van még tegnap mirelit krumpli, ugye estére készült, viszont a rántott hús elfogyott, úgyhogy ezt fogom felturbózni zöldségekkel és natúrjoghurttal. Tudom, hogy kevés, tudom, hogy nem sok, de egyszerűen, és tudom, hogy csak egy paradicsom, és ezért is kapok beszólást, van még,
de valahogy nem érzem azt, hogy annyira éhes lennék, úgyhogy tényleg csak ilyen kis minimális kaja mai, inkább majd estére akarok többet tenni, most abszolút nem vagyok éhes, úgyhogy ennyi a mai. Délután ettem egy kis diákcsemegét, vacsorára a gyerekek tojást ettek, Vivike bogyókát tejjel, én pedig egy maradék tortillába belesütöttem egy sajtot és 2 szelet csirkemelsonkát, amihez csináltam egy jó nagy adag ilyen olívaolajos, citromos salátát, és ennyi lett volna már ez a rész. Remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, és sziasztok!